A következő kis videónkban szeretnék bemutatni egy pár műcsali és gumicsali feltűzési módszert. Elsősorban azért most a pergetést vesszük előre a többi szerelékkészítéshez képest, mert hát itt a szezon, itt az ősz, itt a tél, ilyenkor leginkább pergetni szoktak már, vagy pedig hát ugye élő hallal, darabhallal, fagyasztott kis hallal szokták kergetni a ragadozókat, horgászok, de én szerintem pergetve sokkal nagyobb élmény ragadozóval horgászni, és van olyan eredményes. Vannak néha persze ilyen kis üresebb időszakok, de az mindenhol van horgászatban. Azt is szeretjük, legalább természetben vagyunk. Na, most a különböző gumicsaliknak a feltűzési módját szeretném majd bemutatni. Sokféle módja van ennek, ezeket alkalmazom is rendszeresen. Különböző horgokra, különböző típusú, formájú horgokra, lehet akár mondani simán a jig horgokat, de vannak az offset horgok, worm horgok, amikor ilyen gilisztás horgokra tűzünk csalikat, mindennek megvan a jelentősége és a magyarázat, hogy miért használjuk azt. Na szóval most ezeket szeretném bemutatni, ide pakoltam az asztalra rengeteg mindenféle kis apróságot, ami alapjában nem rengeteg, mert én azt mondom, hogy ha valaki elmegy pergetni, és szeretne felkészülni mindenféle esetőségre, akár legyen az egy normál tiszta pálya, ahol kényelmesen nyugodtan lehet horgászni, nem kell tartani elakadástól, de lehet akár különböző töréseket meghorgászni, de leginkább amit az emberek nem igazán tudnak, vagy hát a kezdőpergetők nem igazán tudnak, hogy mondjuk akadós helyen hogy lehet úgy horgászni, hogy minimális legyen a csalivesztés, és ezáltal ugye a bosszankodás is, hogy inkább élmény legyen a horgászat, mint egy kínszenvedés, és a pokóba kívánjuk az egész napot. Na, erről szeretném most egy kicsit beszélni. Amit mondtam, csináltam ide az asztal egy kisebb fajta káoszt, de ugye van egy jó pergetőtáskánk, dobozaink, amivel szépen el vannak rendszerezve a csalik. Nálam mondjuk horgászat végére már semmi nincsen rendszerben, inkább mondanám, hogy nagy kuplerájnak, de előtte mindenféleképp az ember azért úgy indul el, hogy mindent megtalálni normálisan, és horgászat közben egy ilyen probléma az előkaparásával a dolgoknak. Na szóval, itt van rengeteg minden. Legtöbben ismerik a csaliknak azt a feltűzési módját, egy gumicsalinak a feltűzési módját, ami egy normális, szokványos jigforogra van feltűzve ugye a gumicsali. Megmutatom azért ezt is. A kezdők azok azért szoktak ilyenről még kérdezni. Ugye egy normál jigforog. Látjuk. Amit fontos megemlíteni, hogy mindig a csali méretéhez igazítsuk a horgot. Szóval ez most egy 10 centis ilyen shed formájú men's gumicsali. Ehhez én egy állóvízen fogom ezt használni most, nem sokára lesz egy versenyünk. Ez egy 10 grammos fejet fogok mert azért messzire is kell dobni, illetve rendesen mozgásba kell hozni a csalit, hogy a szépen normálisan álljon a vízbe, az kell egy 10 grammos fej, én úgy gondolom, ehhez a típusú csalihoz. Ezen a horog 5 nullás, ami 10 centihez nem túl nagy, sőt, én azt mondom, hogy ez a minimum. Ezeknek a csaliknak a feltűzési módja, én gondolom mindenkinek azért ismerős már. A csali elején betűzzük a horgot, középen, mindig figyeljünk arra, hogy középen tűzzük be a horgot. Szépen középen elvezetjük a horgot, és szépen felhúzzuk rá a gumicsalit. Mindig a tengelyén húzzuk végig a csalinak a tengelyén a horgot, és akkor nem lesz probléma azzal, hogy elcsámpol az egész gumi a horgászat alatt. Szépen fogom, feltekerem, és itt van ez a megvastagított rész, ugye a jig horgon, ez arra szolgál, hogy ne tudjon visszacsúszni a gumi, ez valamilyen szinten tartja. Hát ez eléggé rancsolja a gumikat, de mondjuk ezen a fajta jigfejen ez én azt mondom, hogy elég kultúrált kis vastagítás, ahhoz képest, hogy sok jigfejen olyan van, tényleg az emberek le kell róla barkácsolni, mert egyszerűen lehetetlen horgászni vele.
lehet feltűzni a csalit. És akkor szépen egészen az ólom fejig feltoljuk a guminkat. És kész is van. Ennyi lenne ez az egész. Isten igazából itt még mondom, lehetne akár egy számmal nagyobb a horog, de én úgy gondolom, hogy jobban járunk, hogyha körülbelül ezt a vonalat nézzük meg feltűzéskor, hogy ott jön ki a horog. Ha hátrább rakok egy horgot, nagyobb számú horgot rakok fel, valószínűleg azért le fogja butítani a mozgását a csalimnak. Ugye így azért a csalinak azért a jó részt a fele szépen tud kalimpálni, ami azért sokkal jobb én azt mondom, főleg, hogyha kicsit finnyásabban lesznek alak, ingerlőbben tud mozogni a gumicsali. Ez egy normál feltűzési mód. Aki nem gyakorlott, annak célszerű előtte benézni, hogy hol fog kijönni a horog, oda teszi az ólomfejet a csali órához, és megnézi, hogy hol fog kijönni az a horog, oda teszi az ujját, és addig fogja csak tűzni a horgot, és ott hozza ki, ahol az ujja ugye megjelölte, hogy hol kell kijönni. Akkor biztos, hogy jól fog állni a gumi. A rutinosabbak már tudják, hogy Isten igazából körülbelül meddig kell vezetni a csalit. Ez egy normál feltűzési mód volt, egy normál shed gumihalnál. Van még egy olyan változata, még mindig a sima jig horognál maradva, amit nagyon kevesen ismernek. Most előveszek egy másik horgot, jó, azért mert másfajta csalit fogok felrakni. Vannak hosszabb testű csalik. Ez például egy dropshot jellegű csali, de én nagyon szeretem a dropshot csalikat használni sima jig fejjel is. Van egy minimál mozgása, mellette azért látjuk nagyon lágy gumi, de nincs az a kalimpálós veretős mozgása, mint mondjuk annak a men's gumihalnak. Ezt ugye ugyanúgy tudjuk használni, mint ahogy az előbb láttuk. Sima normál gumihalnál szépen megtűzzük. Mindent próbálok realisztikusan bemutatni, az azt jelenti, hogy minden csalihoz akkora ólomfejet, illetve akkora horgot használok, amekkorát Isten igazából normál esetben horgászathoz is használnék. Na szóval, van egy csalink, fel van tűzve, normál módon. Viszont, hogyha akadós helyen horgászunk, tudunk olyat csinálni, és hogyha nincs nálunk mondjuk offset horog, azért, hogy meg tudjuk horgászni az offset horoghoz, cseburaska ólom, fel lehet úgy tűzni egy ilyen csalit, mint hogyha normál módon szeretnénk feltűzni. Annyi a különbség, hogy befűzzük az orrán a csalinak a horgot, és ki is fogjuk vezetni. Jó, az a lényege, hogy mindig ki kell vezetni, kivezetjük alul közvetlenül, nem fogjuk benne végighúzni. Be is mutatom. Betűzzük a gumicsalinkat, és alul kivezetjük. Úgy tűzzük be, hogy alulra húzzuk ki. Alul rájön a horognak a hegye. Azt kitűzzük egy olyan 7-8 mm-re. Végig húzzuk, felhúzzuk a horog szárán a csalinkat, látjuk, és utána átfordítjuk. Ugye most így van lefelé. Áll a horog, megfordítjuk, gumicsalit átfordítjuk lefelé, akkor ugye Isten igazából ez így fog állni. Egyből megfordult ugye így a csalink, az azt jelenti, hogy a horog hegyét, hogyha most kihúzzuk, akkor a csali hátán jön neki, de nem fog kijönni, ez a lényege. Ezt a gumicsalit felhúzzuk, célszerű olyan horogat használni, ami tényleg nagyon kicsi ez a vastagítás, vagy pedig nincs is. Most ebben az esetben ez így szépen működik, mert jól lát csali, és látjuk is, hogy szépen meg is fogja tartani az a kis ólom, kis szakál. És ezt kihúzzuk, kitűzzük a csali hasánál, kicsikét meggörbítjük a csalit, mert úgyis meg fog kicsikét feszülni, és ugyanúgy, mint a sima jig horog lenne, kivezetjük, vagy kivezetnénk, ugye, mondtam, hogy nem vezetjük ki, hanem csak eddig. Ilyen formán fog megállni a horog a gumicsaliba. És ez miért jó? Egy sima normál jiggel tudunk horgászni, de elakadásmentes lesz a szerelés.
Ez azt jelenti, behúzzuk a fák közé, és nem fog elakadni, nem lop ki a horog. Ez ilyen hosszabb, keskeny csaliknál tud is igazából működni. Ez lehet giliszta, lehet bármilyen kreatúra, annál működni fog, illetve az ilyen hosszú jellegű csaliknál. Viszont amikor a hal ezt elkapja, egy az, hogy megnyomja ezt az egész gumicsalit, ráharap, ugye itt megüszközik a horognak a személy a hegyénél, ott van egy ellenállás, utána viszont már nincs a horog befelé, befelé. Ezt le tudja nyomni. Mi akasztáskor egyből kihúzzuk a gumiból a horgot, az azt jelenti, hogy meg tud akadni. Ezt kevesen ismerik ezt a módszert, nagyon jó, érdemes használni. Tényleg, fárasztáskor pedig szépen látjuk, hogy szépen szabad utat tud engedni a horognak a gumicsalink, akár elfordul, akár felgyűrődik, de a halat ezt meg fogja tartani. Ilyenkor célszerű kapáskor egy picikét rávárni, megfeszíteni a zsinort és úgy erőteljesebben akasztani, hogy ez az egész folyamat, ez itt ki tudja fejteni azt tényleg, hogy átüsse a gumit, átüsse a hal száját. Ahhoz egy erősebb akasztás szükséges. Na, ez is megvolt. Jönnek azok a csalizási módok, amit mondtam, például egy offset horog. Offset horog, sokan ismerik, sokan nem. Ez egy ilyen meggörbített, nagyon nagy öblű horog, ami arra szolgál, hogy megint csak akadóba tudunk vele horgászni. Viszont ez ugye súly nélküli. Így fest ez a horog. Ez most egy jó nagy húskampónak látszik, ez a Rapture-nek az offset horga viszont egy nagyon erős, nagyon megbízható és nagyon jó minőségű offset horog. Na, előveszek egy másik fajta gumicsalit. Egy hosszú testű, ilyen minó jellegű csali. A folyamat ugyanaz szinte, mint amit az előbb bemutattam az offset horog, vagy a jig horognál, hogy az órán betűzzük a csalinak, és kivezetjük egyből alulra. Utána végighúzzuk, felhúzzuk. Vannak olyan gumik, amik kicsikét ragadnak, a célszerű egy kicsikét benedvesíteni. Én ezt rendszerint nyállal oldom meg, a horognak a szárát, és uáj, de könnyen csúszik, nem fogja könnyen roncsolni a guminkat. Ugyanaz lesz a művelet, átfordítjuk a agyacsalit vagy a horgot, az teljesen mindegy, egy a lényeg, ebbe a formába kell neki állni, felhúzzuk a törésre, mert a horgon van egy kis törés, is azt tartja meg a gumicsalinkat. Felhúzzuk a törésre a gumicsalink az elejét, alulról szépen betűzzük. Itt is célszerű hozzánézni a gumihoz, ott kell kijönni az offset horognak, megfogom, alulról betűzöm, és fölfelé kivezetem szinte merőlegesen a horgot. Így, és kapunk egy ilyen tök jó kis dolgot, amint látjuk, megint csak egy akadós területre való alkalmazása a gumicsalinak. Nem tud elakadni, ráfekszik, rásimul a horog a gumicsalira. Ezek a horog kicsit vissza is állnak, kicsit lefelé állnak, de ne féljünk akasztáskor, ez szépen akadni fog. Hogyha nagyon erősen akadós helyen horgászunk, célszerű kicsikét bele szúrni a csali hátába a horognak a hegyét, és így aztán biztosan nem fog elakadni. Ezek a csalik így, ebbe a formába nem alkalmasak mélyebb vizek meghorgászására, akkor alkalmazik el egy súlyt. Vannak gyárilag olyan horgok, aminek a hasa olmozott. Készen meg lehet venni, tök jó módszer, tök jó megoldás. Viszont van olyan, hogy éppen vagy a horgászboltban nincsen, vagy nem tudjuk, hogy létezik. Most már akkor tudjátok legalább. Viszont van egy olyan kis trükkje, amit úgy hívnak, hogy csehuraska ólom. Az utóbbi időben ez bejött a köztudatba, sokan használják, nagyon sokan szeretik. Ad egy különleges mozgást a csalinak. Sokan használják sima gumi csalik használatakor, mert nincsen lefixálva az ólom a horgon, hanem egy ilyen kis hullámzó mozgást képes csinálni, mert külön van végig az ólom a csalitól, és egy ilyen kis hullámzós mozgást ad. Ez a csehuraska ólom, ez így fest. Van egy drótszál, ami meg van hajlítva, bele van építve, nem központosan van benne a drót, hanem el van egy kicsikét tolva fölfelé, azért, hogy amikor jól tűzzük meg ezt a
az olmot, akkor a súly mindig így fogja tartani a csalinkat. Ugye lefelé húzza, nem tengely középpontban a drót, így szépen mindig vízszintesen fogja tartani a csalinkat, nem lesz az, hogy elfordul lefelé, oldalra, bármelyik irányba, hanem ez mindig így fog jönni. Ennél az alkalmazásnál, ennél az ólomnál nagyon sokszor egy ilyen kis bebillegést is csinál a csali, még plusz inger a halaknak. Ezt úgy lehet feltűzni, ezt lehet bármilyen csalinál, gumicsalinál használni, hogy van ez a kis drót, szépen kihúzzuk belőle. Ez ilyen formán fest benne ez a drót. Erre kell feltűznünk a horgot. Mindig figyeljünk arra, hogy a végeredménynél a csali mindig úgy legyen tényleg, hogy lefelé áll az ólom, különben fejtetőn fog jönni a csali. Szóval arra mindig figyeljünk, célszerű oda nézni, hogy mielőtt még felrakjuk, hogy na, ennek így kell festeni, és azt így is fogjuk betűzni. Kihúzzuk a drótot, úgy, csalinkat rátűzzük a drótra, mindig a vastagabbik felénél lesz a csali, különben nem tudnánk visszatűzni az ólomba ezt a kis drótot. Ez most így fest. Megfogjuk, az ólomba bedugjuk a drótunkat, és gyönyörűen megcseburaska olmoztuk az offset horgot csalival együtt. Mint látszik, ugye ezt mondtam, hogy külön tud mozogni a súly. Ugye oda, hogyha rá van akasztva akár a drótelőke, akár sima kapocs, amivel pergetünk, a drótnak a másik végébe, nem tud lecsúszni az ólom, ez itt tök jól tartja ezt az egészet. Végülis a csali és a kapocs fogja tartani ezt az egészet, nem engedi lecsúszni. Ebben biztosak lehetünk. Ez egy nagyon jó kis módszer, sima, normál horgóknál is lehet használni. Ugyanezt a módszert lehet használni, hogyha nem offset horgot használunk, hanem sima, normál pergetésnél, ugye tiszta környezetben. Én ezt a horgot szoktam használni, ez egy nagyon jó, nagyon éles és kellően erős horog ahhoz, illetve nagyon jó hosszú szárú. Ezt szoktam alkalmazni akkor, hogyha még cseburaskával akarok horgászni, egy sima tiszta terepen. Ugyanezt megcsináljuk, de ennél betűzzük, ugye a sima horognál ugyanúgy tűzzük be, mint egy sima jigfejnél. A csalit simán elvezetjük középen, tengely középen, átvezetjük, beakasztjuk ugye az ólomnak a kis drótjába, visszatoljuk az ólomba, másik felén pedig a kapocs. Tök jól működik. Következő, amit akarok mutatni, az a worm horog. Az előbb bemutatott dropshot csaliknál nagyon jól lehet alkalmazni, illetve a különböző gilisztáknál vannak ugye ilyen gumicsalik, amik giliszták, szereti nagyon sok hal, leginkább feketességére szoktak vele horgászni. Ez hasonló, mint az offset horog, meg van törve, viszont nincsen nagyobb le, hanem mint egy normál ilyen szárú horog. Ennek az a lényege, hogy ilyen vékony testű csalikkal horgászunk, és általában ezek a vékony testű csalik, mivel hogy pont ilyen használatra vannak tervezve, középen be vannak vágva. A hasuknál, de sokszor a hátuknál is van egy ilyen bemetszés, így van kiöntve. Ez azért van, hogy a horog kényelmesen el tudjon férni. A feltűzési mód ugyanaz, mint az offset horognál, vagy a rejtett jigesnél. Előbb betűzzük, úgyhogy a horog lefelé fog állni, utána ki is húzzuk egyből. Végigvezetjük a horog szárán a törésig, átfordítjuk az egész horgot, és betűzzük. Úgy. Ennyi az egész. Mivel hogy az ilyen csaliknál, az ilyen nagyon hosszú testű és bevágott csaliknál felesleges az offset horog, itt lehet használni ezeket simán súly nélkül is, és cseburaskával is, felesleges az offset horognak az a nagy öble. Mert ugye nem kell hely a guminak, hogy le tudjon csúszni, ezért ez itt tökéletesen megteszi. Ez a kicsi súly, amit a horog képez végül is, az pont elég arra, hogy ez a csali, ez legnagyobb részt szépen vízszintesen álljon, ne pedig elforduljon. Ez annyira pont ki fogja, mint végig egy tőkesúlyként fog viselkedni. És szépen el lehet húzni akadóba hínár között, ugye mivel van az a bemetszés, ezért amikor a hal rákap, akasztunk, szabadon ki tud menni a horog, látszik,
mert a bemetszés helyébe szépen be tud ülni a horgónk. Remélem látszik. Itt egy kis bemetszés, és szépen így bele tud ülni. Engedi gyűrődni, engedi mozogni a csalit szabadon, hogy a horgunk az szépen ki tudjon bújni. Tök jó módszer, érdemes alkalmazni hosszúkás, vékony testű gumicsolitnál. Nagyon jó. Nagy vonalakban ezeket szerettem volna most bemutatni. Én úgy gondolom, hogy elég ebből a dumálásból már. Menjetek horgászni, menjetek pergetni, használjátok ezeket a fajta kis alkalmazásokat, illetve technikákat, mert látjátok például a jigfejnél is, nem feltétlenül nem biztos, hogy van nálunk mondjuk offset horog, worm horog, cseburaska, mégis meg tudjuk oldani azt, hogy sima jigfejjel egy gumicsalit, bokorugróra tudjunk csinálni, úgymond az akadóba el tudjuk húzni, és mellette pedig mégis eredményesen tudjuk használni. Szóval akadni fog a halnál, az akadóba viszont vagy nem, vagy pedig nagyon-nagyon ritkán, hogyha véletlenül belerántjuk, mert azt hiszük, hogy kapás. Úgyhogy használjátok, én szerintem ez egy tök jó kis megoldás. Sziasztok!